14, új Terva. Feladta meg is Kirlova, azonban ez már bent van, 24-14, 10 mérkőzés, és magyar bajnoki aranyozda, amit szóval Kirlova az, aki majd elvégezheti az adogatást, ő az, aki ütheti majd a labdát át, lehet ez lesz az utolsó. Na nézzük, Kontula a feladás után. 25-14, ezzel 3-0-ra megéri a mérkőzést a BRS-e, a Békés Saba együttese. Sasa Negyelkovics Baranátnál együtt. Sikerre a harmadik mérkőzésen, rendkívül egyoldalú volt a mérkőzés. 25-20, 25-11. Mindenki már bent a pályán, akinek bent kell lenni, stábtagok, játékosok, készfogás, mindenkivel egyértelmű volt, hogy a Békés Saba számára meg lesz a bajnokság. A Békés megyei együttes, és hát azt hozzá kell tenni, hogy ez az év rendkívül jól sikerült, nagyon jól sikerült. Az Össze-Európai Ligát is elhódította a Békés megyei csapatnak. Ráadásul a CEF kupában a legjobb 8 közé is bejutott. Ez az év mindenféleképpen a Békés csapat számára aranyos és sikeres év volt. Még egyszer a végeredmény tehát Békés Csaba, Vasas 3-0. Történeten 4. bajnoki címét szerezte a TRS-re. A rendkívüli közvetésén több ponton is megváltoztatta a szabályát az Olimpiai Bizottság. Fontos fejlemény, hogy ezután már nem csupán az Olimpiai Sportági Szövetségek küldöttei választhatók meg a MOB elnökének. A szervezet jelenlegi első emberen Horkai Zsolt beszélt Szabó Szilárd mikrofonjára. Rengeteg javaslat alapján fogadta el a MOB közgyűlése, rendkívüli közgyűlés az új alapszabályt. Mi nem láttunk bele ezekbe a javaslatokba értelemszerűen, hol lehet megfogni ezt, mik a legfontosabbak? Igen, hát azzal kezdődik, hogy a Magyar Olimpiai Bizottság az elmúlt években azért amellett, hogy végezte a munkájában, sokat kellett foglalkozni az alapszabály, hogy mennyire jó, mennyire nem jó. Én azt gondolom, hogy mindig is azok a szakemberek, jogászok, akik ezt készítették és meghallgattak embereket, igyekeztek a legjobbat kihozni belőle, és valóban épülve a hagyományokra olyan alapszabályt megvalósítani. Aztán igazából azt is mondhatnám, hogy a szövetségek kérésére, támogatására kérték azt, hogy még egyszer foglalkozunk az alapszabállyal, és gondoljuk át az egészet. Mi köré csoportosultak ezek a kérések. Elsősorban a köré, hogy a Magyar Olimpiai Bizottság közgyűlésének tagjai választhatóak legyenek akármilyen funkcióra. Ez az egyik alap, hiszen korábbi alapszabály ezt nem tette lehetővé. Már akkor lehetne magyarázkodni, de nem kell, pusztán azt nem tette lehetővé, mert a Nemzetközi Olimpiai Bizottság előírásai nagyon exaktak, és azt mondják, hogy a szövetségnek többségben kell lenni az elnökségben, mint a közgyűlésen. Most változtattunk ezen, minden közgyűlési tag jelentkezhet elnöknek, alelnöknek, elnökségi tagoknak, külön felhívtam a figyelmet, hogy én mindenképpen szeretném azt is tudni, hogy Szabó Bencseletkori főtitkárnő szeretne látni, megtaláljuk meg a lehetőségét és mondják is jogi formáját, amiben belekerült ebbe, szerintem ez rendjén van egy sportszerű történet volt, amikor a sportgyűlés támogatott. A másik nagyon érzékeny téma volt, ami most is felmerült még, de azt mondtam, hogy ne hozzon a közgyűlés